Vasárnap délelőtt történt, gyönyörű tavaszi időben. Georg Bendemann, fiatal kereskedő, ott ült magánszobájában. A folyó mentén hosszan sorakozó, jóformán csak magasságra s színre különböző, könnyed szerkezetű házak egyikének első emeletén. Éppen befejezett egy levelet. Külföldön tartózkodó, ifjúkori barátjának írt. Játékos lassúsággal zárta le, majd könyökét az íróasztalra támasztva kinézett az ablakon a folyóra. A hídra és a szemközti parton halványan zöldellő magaslatokra. Azon tűnődött, hogy ez a barátja, ki elégedetlen volt otthoni előrejutásával, évekkel ezelőtt szó szerint elmenekült Oroszországba. Most pedig üzlete van Pétervárott. Eleinte igen virágzó, lassan azonban megrekedő üzlete, ahogy egyre ritkuló látogatásai alkalmával panaszolja. Mind hiába hajszolta hát idegenben az életet, idegenszerű körszakálla alig rejthette csak gyerekkorából ismerős arcát, kezdődő betegségről árulkodó sárgás színét. Mint elmondotta, valójában nincs kapcsolata honfitársai ottani kolóniájával, ám a helybeli családokkal sem áll jóformán semmiféle társadalmi érintkezésben, s így végképp aglegénységre adta a fejét. Ugyan mit írjunk az ilyen embernek, ki nyilvánvalóan rossz vágányra futott? Sajnálhatjuk, segíteni nem tudunk rajta. Tanácsoljuk neki esetleg, jöjjön haza, teremtse meg itt az élete alapját, újítsa fel régi jó kapcsolatait, hiszen mi akadálya? Azon kívül bízom barátai segítségében. Ez azonban nem jelent egyebet, mint hogy minél kíméletesebben, annál sértőbben azt is közöljük vele, hogy eddigi próbálkozása csődöt mondott, hagyjon fel végre mindenfélékkel, térjen haza, stékozló fiúként viselje a bámuló tekinteteket. Hogy csak a barátai értik valamelyest, s hogy valójában nagy gyerek követnie kell szépen itthon maradt, sikeres barátai példáját. És még így is biztos-e, hogy a sok gyötrelem, melyre elszánnánk, célhoz vezet a végén? Talán még hazatéríteni se sikerül őt, hiszen maga mondta, nem érti már az itthoni viszonyokat. És mindennek ellenére mégis idegenben marad. A tanácsuk csak tovább keserítik, barátaitól messzebb hidegítik. Ha azonban követné a javallatot, és persze nem szándékok, de a tények következtében kedveszegetten itthon maradna, sem barátai körében, sem nélkülük nem lenne boldogulása, szégyenkezés, gyötörné, nem lenne se hazája, se barátja többé. Nem jobb-e akkor, ha marad idegenben, ahogy eddig? Hiszen így körülmények között képzelhető-e csak ugyan, hogy előre jut. Ha tehát azt akarjuk, hogy akár a levélkapcsolat is fennmaradjon, tulajdonképpen nem közölhetünk vele semmit, olyasmit sem, amit különben a legtávolabbi ismerősnek is gátlás nélkül megemlítenénk. 3 éve nem járt már ide-haza a barát, indokolta pedig ezt kevéssé meggyőzően az oroszországi politikai viszonyok bizonytalanságával, melyek eszerint egy kis üzletember rövidke távollétét sem engedik. Holott valójában 100 000-ével járják oroszok a világot. E 3 év alatt azonban épp Georg számára változott meg sok minden. Anyjának körülbelül 2 éve bekövetkezett haláláról, amióta is idős apjával él közös háztartásban, még értesítette a barátját, aki részvétét nyilvánította levelében, melynek száraz hangvételét csak az indokolhatja, hogy az ilyen esemény feletti gyász idegenben elképzelhetetlenné válik. Georg azonban ez idő óta, sok egyébbel együtt, az üzlet dolgait is igen határozottan a kezébe vette. Talán még az anyja élt, az apa,
kizárólag a maga véleményét érvényesítvén az üzletben, megakadályozta fia önálló cselekvését. Talán az anya halála óta, bár továbbra is az üzletben dolgozott, tartózkodóbb lett. Talán, és ez meglehetősen valószínű, szerencsés véletlenek még fontosabb szerepet játszottak itt. Tény az, hogy az üzlet 2 év alatt váratlanul fellendült, meg kellett kettőzni a személyzetet, a forgalom 5-szörösére nőtt, s kétségtelenül további fejlődés ígérkezett. A barát azonban mit sem sejtette változásról. Régebben, utoljára talán a részletnyilvánító levélben rá akarta beszélni Georgot, vándoroljon ki Oroszországba, s részletesen ecsetelte azokat a lehetőségeket, amelyek Péter várott épp Georg üzletágában várhatóak. Georg üzletének jelenlegi állása mellett eltörpültek ezek a számok. Üzleti sikereiről mégsem volt kedve írni barátjának, s ha most utólag tenné ezt, csak ugyan furcsán festene.